mosolyogsz, fiam? Igen, őrmester úr. És min mosolyogsz? Jó hírt kaptam, őrmester úr. Aztán mit? Olvasd csak föl nekünk. Kedves Géza, visz a vonat. Megyek utánad. Talán ma még meg is talállak. Talán kihűl-e lángoló arc. Talán csendesen meg is szólalsz. Csobog a langyos víz, fürödj meg. Íme a kendő, törülköz meg. Sül a hú. Elég!